beütött. Egyrészt nagyon szépen köszönjük a hangosítást, a fényeket, nagyon szépen köszönjük a meghívást, és a büfének, hogy volt náluk mindenféle ital. Ugye, ez kurva jó rész. Mondass meg neki, hogy mi az az élet, vele táncolni sohasem félek, csak szorítsd a testem, ha érzem, hogy fáj. Királynő vagy, de én, de én, de én, de én a király. Hány évig tart még a nyár, nem volt benne soha korán. Hány évig tart még a csók az arcomon, ami sohasem volt. Hány évig tart még a pár, nem volt benne soha korán. Hány évig tart még a csók az arcomon, ami sohasem volt. Hány évig Köszönjük szépen, a végén még sikerült eltörnöm még egy-két furt. Hát figyeljetek, nagyszerű szórakozás volt, egy jó meghajlás. Nagyon szépen köszönjük, de egyébként tényleg nagyon szépen köszönjük. A Balázs, a Zoli, az Anikó, Lecsó, Laca, Kuxi, Dio a pultnál, akkor most vannak vagyunk. És a Tibi cserélt a gitárhúrt, és a Béla menedzser hozta nekem az italt. Akkor egy-két-három. Köszönjük szépen! Figyeljetek, akkor holnap reggel 7-kor, vagy legyen fél 8 mondjuk, vagy kicsit. Ja, 7-kor reggeli torna a strandon, és aztán fél 8. Jó van. Akkor szerintem büfé. És további jó szórakozás!